Nem úgy volt, hogy 4-en leszünk? Nem tudom. Lehet. Lehet. Hol lehet a 4? Fogalmam sincs. Készségtelen. Hát akkor addig is bemutatkoznék. Az én nevem... Itt vagyunk! Jövünk! Nem késtünk el, ugye? Itt vagyunk. Igen. Egy hobbit soha nem késik, csak mindig siet. Vagy hogy van ez a mondás? Hagyd már abba! Jó napot kívánunk! Mi vagyunk a Hobbit küldöttség. Az én nevem Mopsi. Az enyém pedig Dandó. Örvendek. Hello. Nagyon örvendünk mi is. Mi lenne, ha valaki más beszélne, mert ez tragédia. Késnek és elkezdenek mindenféle hülyeségről beszélni. Jó van, semmi baj. Örülök, hogy megismerhettem önöket. Szóval, hogyha már úgyis elkezdték a nevekkel, akkor talán folytassuk sorban. Jó van, én Gonnír vagyok, ennyi. Micsoda? Gonnír. Értem. Valami bajod van? Nem szereted a törpéket? Nem. Beszóltál? Menjünk tovább. Sziasztok, én Nerina vagyok. Nerina. Üdvözlünk. Az én nevem Dornerion, de hívjatok csak Dornnak. Aha, így van jobb. Igen, ez a felettébb érdekes név. Igen. Szóval, mikor eszünk? Csak most érkeztünk meg, és még útra se keltünk. Jó van, sziasztok. Tudom, de már lassan ebédidő van, ahogy a napállását nézem, szóval azt hiszem ideje lenne a vacsorának. Nem gondolod, Mopsi? De, igen, úgy gondolom én is, Dandó. Szóval A táskatokból ítélve nálatok biztos van kaja. Nem akartok adni? Hogy ismerette a hobbitokat? Aki kapja, az marja. Szóval mi marunk, hogyha ti kaptok. Mármint, hogy én kapok, te meg marsz, mármint, na, érted? Ez macska mondás. Oké. Azt tudják, hogy ők kutyák? Oké, akkor ha a kisasszony is beleegyezik, mert eddig nem nagyon jutott szóhoz, szerintem menjünk tovább. Jó, menjünk. Azt tudjátok, merre kell menni? Mármint induljunk el. Miért? Ti nem tudjátok? De én tudom, csak érdekel, hogy te tudod-e. Tudod, ez így szokott lenni. Oké, akkor aki nem tudja, kövessen. Ezt a bandát. Én nem azért követem, mert nem tudom, csak azért követem, mert biztosra akarok menni, hogy ő tudja. Értik, kisasszony? Persze. Gyertek. Hölgyeké az átsebség. Köszönöm. Oké, azt hiszem itt táborozunk le. Jó van, előkészítem a terepet. Na, ti nem segítetek? Mi? Ja, hogy mi segítsünk? Hát uram, az úgy nem fog menni, tudja, mi... Szóval... Oké, megyünk már is. Azt ide lerakom. Dandó! Jövök. Tanús vagy nekem, te tünde. Te jó ég, kikkel vagyok összezárva. Ne segítsek? Nem kell. Én. Jaj. Oké, majd mindjárt. Így lesz. Vagy nem? Oké, váltott törség lesz. Ki kezdi? Én. Rendben. Mopsi, nem tudom, hogy jó ötlete, hogy minket küldtek. Haver, menj már odébb. Ahó, tündefülű. Ha még egy szót szólsz, én komolyan mondom, hogy oda megyek, és nem tudom, mit csinálok. De megijedtem. Ezt a beszólást még életemben nem hallottam. Na jó, inkább tényleg megyek. Mopsi, gyere, itt alszunk. Figyellek. Te jó ég! Ébresztő! Mindenki keljen fel!
Halkan! Mi történt? Nem látjátok? De jó ég. Az néz minket. Gyorsan mindenki ide a vezetékbe! Ébredjetek fel! Mi volt ez? Itt egy szörny! Egy szörny! Figyelem mindenkinek! Szörny! Szörny! Na nem mondd. Mert Maradj csöndben! Elment. Mindenki fedezékbe. Gonmir, Nerina, ti gyertek velem. Jó. Támadunk. Ti pedig vigyázzatok a táborra. Igenis, az menni fog. Bandó! Figyelem! Osonnunk kell. Világos. világos. Mondtam. Tudom, hogy nektek törpökre ez nehezetekre esik. De halkan. Úgy beszélt. Támadás! Megfut a vonat! Győztünk! Csap bele. Mm. Jó van. Ugye csak... Menjünk vissza a táborba. Na, A hobbitok nyelvicokhoz. A hobbitok halára rémülnek, ez biztos. Megélnek? Megélnek! Sziasztok! Hello! Jó csata volt, örülök, hogy mi is részt vehettünk benne, őszintén, ugye? Ugye, Dandó? Igen, felettébb örülök. Ugye, Mopsi? Igen, főnök, igen, bocsi. Nagyon részt vettetek, mondhatom. A hősies feladat az a tiétek volt. Gratulálok. A törpéknek meg jól megy az égetés. Majdnem kisült a szemem. De Mázi, hogy van nálunk egy vizitündér, az ki tudja őket oltani. Oké. Elég lesz, Mopsi. Elég gáz vagy. Miért is hoztalak téged magammal? Hé, ezt pont te mondod, Dandó, te vagy a gáz. Olyan büdöseket szellentesz, Ilyen gáznévvel nem csodálom. mintha a Gonmir jobb lenne.